Sziasztok! Üdvözlünk mindenkit a csatornámon. Újra itt vagyok. Nem is tudom mikor posztoltam utoljára, talán 6-7 hónappal ezelőtt. És tudom, hogy elmaradt a posztolás az utóbbi időben. És voltak olyan pillanatok, időszakok, amikor arra gondoltam, hogy lehet nem folytatom ezt a csatornát. De annyi jó feedbacket kaptam tőletek, és kapok privátba üzeneteket, hogy gondoltam, hogy mindenképp csinálok még egy videót, csinálok egy újabb videót, és megpróbálom folytatni. És hát ki lenne jobb meghívott, mint Carlos. Szia Carlos! Sziasztok! Nagyon örülök, hogy itt vagy, és hát rég nem beszéltünk, gondoltam, hogy ha már csinálok egy videót, akkor csináljuk együtt, és így akkor, hát mindenképp magyarul, lássuk, hogy mit csinálsz, hogy vagy, te mit csináltál ez alatt az időszak alatt, és igen, hogy vagy? Mert szerintem az utolsó videót 2 évvel ezelőtt csináltunk meg. Tehát amikor még Magyarországon éltem, és most jelenleg nem élek Magyarországon, hanem Olaszországban. És szerintem ez itt nagyon érdekes, mert a mai videóban erről is fogok beszélni, hogy mivel nem élek Magyarországon, egy picit visszafejlődtem a magyar nyelvben. De én nagyon örülök, hogy itt vagyok veletek, meg Roberttel, mert tényleg jó barátok vagyunk, és sok újdonság van, tehát ezért mindenképpen mesélnem kell ezekről. Van, és szerintem a hallgatóknak is nagyon jó lesz, akik magyarul tanulnak, hogy remélem érteni fogják ezt a beszélgetést, és nekik is hasznos lesz, tanultok majd új szavakat. De 2 évvel ezelőtt csináltuk meg a videót. Hihetetlen, hogy elrepült az idő. És akkor most hol élsz pontosan Olaszországban? Mostanában Olaszországban élek, tehát a középen, tehát ahol van az úgynevezett, hogy úgy szoktam mondani olaszul, hogy a világnak a középpontján lakom. Tehát nagyon jó. Tudjátok, hogy az olaszok ilyenek. Akkor nem Rómában, nem a fővárosban vagy. Nem Rómában. Rómában laktam 4 hónapig, de mivel nagyon nehéz volt, ilyen kaotikus hangulat volt mindig, nem nagyon szerettem. Tehát annak ellenére, hogy Róma az egy nagyon szép város, de ha valaki akar tanulni, vagy akar egy nyugodt életben élni, akkor nem jó Róma, hanem inkább ilyen falusi hangulatban, vagy vidék hangulatban lehet élni itt Olaszországban. Tehát ennek a városnak a neve az, hogy Foligno, és képzeljétek el, hogy errefelé is jönnek a magyarok. Igen, egyébként ezt nagyon jó megemlíteni, jó, hogy mondod, mert ott, ahol most jelenleg élsz, mondtad is, hogy ugye dolgozol egy étteremben is, ha jól emlékszem, és mellette ugye tanítasz is, tehát még tanítod az embereket spanyolul, olaszul is, és hogy nagyon sok mondtad, hogy a vendéglőben, az étteremben, ahol dolgozol, nagyon sok magyar vendég van. Igen. Hát nem mondanám, hogy nagyon sok vendég van, de mondjuk, hogy havonta körülbelül 15 vagy 18 magyar jön, és egyre többen jönnek, mert van egy irodalmi út, vagy irodalmi utazás, ami errefelé jön, mert nem tudom, ha ismeritek-e a Szerb Antal magyar író, aki leírta egy csomó könyvet, neki van egy fontos regény, és itt játszodok ezt a regényt, tehát ezért jönnetek kell. Igen, és ez nagyon jó. Én olvastam egyébként, a könyv címe, ha jól emlékszem, az Utas és Holdvilág, Szerb Antaltól. Esetleg belinkelhetem a leírásba a videó alá, lehet, hogy valakit érdekel. Jó könyv, nem is hosszú igazából, és akkor ott játszódik a könyv egy része, vagy a nagy része, abban a városkában, ahol te most élsz. Úgyhogy milyen kicsi a világ, így legalább tudod te is gyakorolni a magyar nyelvet, és amikor jönnek a magyar vendégek, akkor beszélhetsz velük. És akkor ez alatt az idő alatt ugye 2 évvel ezelőtt csináltuk az első videónkat, de talán utána még csináltunk, mintha, vagy... Igen, volt egy másik
próba nem nagyon sikerült. Jaj, akkor azt és lehet nem tettem posztoltuk. föl. Azt lehet nem töltöttük Igen, nem fel. posztoltunk fel. Igen. Igen. Tehát van 2 közös videónk, szerintem a másik az, amikor egy kicsit, hogy mondjuk, játszottunk a szotárral. Igaz, akkor 2 csináltunk, de lett volna egy harmadik, ami végül nem sikerült olyan jól, és akkor végül azt nem posztoltuk. Igen, abba hagytunk. Na és te hogy vagy most így az életedben? Tanulsz-e még magyarul, vagy vannak esetleg más projektek, amiket csinálsz, vagy tanítással foglalkozol? Mi az, amit csináltál az utóbbi hónapokban? Igen, az utóbbi hónapban nagyon megdöbbentő volt az egész, meg nagyon csodálkoztam, hogy annyira sok magyar ember akar spanyolul tanulni, hogy meglepődtem. Tehát például mostanában van körülbelül 20 diákom, és azok között 10 magyar. Az igen. Tehát 10 magyar anyanyelvű tanul velem spanyolul. Tehát is meglepődtem, mert ez nem vártam. Tehát nem tudtam, hogy annyira sokan akarnak spanyolul tanulni, vagy akarnak utazni Dél-Amerikába, vagy arra, tehát, hogy mondjam, arra vannak kíváncsiak, hogy tanulják a spanyol kultúrát, a spanyol nyelvet, a spanyol hangulatot, a spanyol zenét. És ezért én is kezdtem tehát kinyitottam egy YouTube csatornát, és ezért mindig igyekszem, hogy minden héten egy videót posztolok, ahol beszélek egy picit a spanyol nyelvről, tehát hogy miért fontos, hogyan kell megtanulni, mert nem nehéz, tehát az elején kezdeni, ez egy picit nehéz, de utána, amikor beleszeretünk ezt a nyelvet, akkor jobban megy. Tehát tudnotok kell, és nagyon fontos is mert van sok munkai lehetőség. Így van. Ez nagyon jó, akkor említed ezt a csatornát, ezt is mindenképp akkor belinkelem, úgyhogy azt, akit érdekel, mindenképp ellátogathat az oldaladra, a csatornádra. Nagyon jó, és akkor... És egy másik tervem az, hogy lehet, hogy nem sokára, vagy következő években tudunk együtt utazni Dél-Amerikába. Tehát tudok utazni a tanítványaimmal, majd meglátjuk, mi lesz belőle, csak most ez egy ötlet, mert látom, hogy akarunk utazni, tehát én is nagyon szeretek utazni, és akkor ha tudok veletek megosztani az én véleményemet, az én tapasztalatomat, én nagyon szívesen csinálnám. Ez nagyon szép ötlet és gondolat, és akkor a végén majd vlogger leszel YouTube-on, ilyen millió követőd lesz, és mész Kolumbiába, mész Argentinába, és hát megyünk. Uram, megyek én is veled, nagyon jó. Hát nagyon jó ötletek, és akkor igazából jelenleg ugye étteremben is dolgozol, tanítasz is, YouTube csatornát is vezetsz, úgyhogy jó sok projekt szalad egyszerre. Igen. Nagyon jó. Tehát majd szeretnék egy ilyen hogy mondjam magyarul, ilyen kési könyvet leírni. Tehát ilyen naplót vezetni? Nem naplót, hanem egy könyvet, ami nagyon rövid. Tehát érted, ahol beszélek, tehát le szeretnék írni ezeket a spanyol kifejezéseket, vagy spanyol közmondás, vagy ezeket szeretnék leírni, magyarul persze, de ez majd meglátjuk, mi lesz belőle. Tehát arra vagyok kíváncsi, hogy hogyan fog sikerülni ezt a könyvet. Nagyon jó, hát mindenképp sok sikert kívánok hozzá, meg szerintem a hallgatók is. És meg beszéltük azt is, hogy esetleg talán a közeljövőben ez olyan jó, ugye erről régebb is beszéltünk, de szerintem lenne rá igény, és az embereket érdekelni az, hogyha esetleg indítanánk egy podcastet is Spotify-on, vagy nem is tudom, egy héten egy videót, vagy egy podcastet feltölteni, vagy havonta egyet, ahogy van időnk. Nem tudom, hogy mennyire van rá igény, hogyha bárkit is érdekel, akkor mindenképp írjátok meg kérlek a kommentben, mert hogyha sokan szavaztok erre, akkor szerintem adhatunk neki egy esélyt. Miért nem? Mit gondolsz róla? Így van, pontosan. Szerintem az egy jó ötlet, sőt,
lehet is, hogy egyszer szervezünk valamit Magyarországon, és akkor mindenki jön. Tehát meghívom mindenkit, és akkor például találkozom a Margit szigeten, vagy találkozom egy néplégen, vagy valahol, és akkor ott lehet, hogy mondjam, spanyolul beszélni, vagy gyakorolni a spanyol nyelvet, vagyis csak megosztani a mi tapasztalatainkat. Így van, nagyon számba vetted ki a szót, nagyon jó. Rendben, akkor figyelj, szerintem ezt ne hagyjuk itt annyiban, és mindenképp tartjuk a kapcsolatot. Szerintem majd akkor posztolunk egy videót a te csatornádra is együtt, meglátjuk. Remélem, hogy minél több hallgató fog feliratkozni a csatornádra, és tudom, hogy most menned kell, és órát tartasz nem sokára, úgyhogy köszönöm, hogy itt voltál, köszönöm ezt a beszélgetést, és hát tartjuk a kapcsolatot, sok sikert! Hát én köszönöm, Robert, és tényleg, hogy igyekszünk, hogy több videót csináljuk. Jó? Így van, rendben. Akkor köszönjük, hogy meghallgattatok, és mindenkinek szép hétvégét kívánunk. Sziasztok! Köszönjük szépen, sziasztok! Szia, Carlos, hello!